Sziasztok! Sziasztok! Visszatértünk, mert az előző rész egy kicsit hosszúra sikeredett, de hát ez nem véletlen, hiszen az anyagunk is nagyon tömény. Így van, és nem jutottunk a végére. Úgyhogy most folytatnánk. Szóval, igényelt a kliensünk a tanúsítványt, aláírtuk, beállítottuk rajta a lejárati időt, meggyőződtünk, hogy az identitás vagy a személyazonosság ez megfelel. Van egy tanúsítványa. Így van, ezt eljuttatjuk neki. Az ő tanúsítvány... Eljutathatjuk a publikus internet fölött? Hát tulajdonképpen a tanúsítvány önmagában nem feltétlenül tartalmaz olyan információt, amihez egyébként nem férhetnél hozzá, hiszen a Certificate Exchange során látja a kliens, bárki. Tehát amikor felépítünk egy TLS kapcsolatot, akkor ugye azzal kezdődik, hogy a kliens küld egy kliens én vagyok. És a szerver is küld egyet, és ők megbeszélik, hogy tényleg ők azokkal szerettek volna beszélni, és tehát ez az információ az önmagában nem szenzitív. Viszont az a szenzitív információ, ami szükséges, az ugye a certificate igénylőnek a privát kulcsa, az meg nem hagyja el a certificate igénylőt. Tehát jó eséllyel azt nem fogja elküldeni, hiszen arra nincsen semmi szükség. Tehát továbbíthatjuk. Az authority, és így van. A kibocsátó sem fogja a saját privát kulcsát kitenni az ablakba, hogy nézzétek, ezzel szoktam aláírni, úgyhogy nem vagyok itt, akkor ti is aláírhatjátok a certifikétetek vele. Tehát ez mindenki felel azért, hogy ez az információ bizalmasan legyen tárolva. Nyilván, amikor beszéltünk az érvényességről, akkor ugye fölmerült, hogy ezeknek van lejárati ideje. Igen ám, de ha a certifikéteknek van lejárati ideje, akkor ez valószínűleg implikálja azt, hogy a certifikét kibocsátó tanúsítóknak is kell, hogy legyen lejárati ideje, és ugye ezeknek valahogy úgy kell állni, hogy ne tudjak én egy jövő héten lejáró tanúsítóval kibocsátani egy olyan certifikétet, ami csak jövő hét után levő héten fog lejárni. Vagy sosem. Vagy sosem. Hiszen utána nem fogjuk tudni validálni. És ez az a pillanat, amikor beszélnünk kell arról, hogy egy tanúsítvány ellenőrzésének hány lépése van, és azokban milyen kulcsfontosságú lépések vannak. Hogy egy memót magunknak azért ide bígyesszek, ide fölvázoltam ezt a 9 lépést. Igen. És ebben már szinte majdnem el is spoilereztünk minden lépést. Talán 2 fontos dolog maradt ki. Az egyik a tanúsítási útvonalnak, ennek a láncnak a teljes ellenőrzése. Tehát ha mondjuk egy velünk kommunikálni kívánó másik hostnak mi bemutatjuk a tanúsítványunkat, akkor ő neki kutya kötelessége, legalábbis jobb esetben illik neki, a teljes tanúsítási láncot feltérképezni, minden egyes lánc elemét megvizsgálni, azoknak a lejárati idejét ellenőrizni, hogy a megfelelő mezők azok egymással korrelálnak-e. És hát ugye ez azért fontos közhiteles tanúsítványok esetén, mert mindenkinek kell rendelkezni valamiféle ilyen egészen mélyre nyúló információjának. Ugye ezt szokták hívni az operációs rendszerekben Trustornak, vagy Trustornak szokták általában hívni. Vagy... Ezek a felső szintű tanúsítványtárolók? Így van, root certificate-eket tárolunk, és ugye azokkal tudjuk végignézni, hogy a tényleges certificate kibocsátási láncnak a végén van-e valaki olyan, akiben megbízunk. Tehát nyilván ennek olyan okai vannak, hogy végtelen mennyiségű megbízható szervezetet végtelen mennyiségű helyen lehetne csak eltárolni, ezért valamiféle hierarchia van ezekben a dolgokban. Tehát minden nagyobb szervezet, illetve országok rendelkeznek saját tanúsítókkal, és azoknak a tanúsítóknak a root certificate-jének a listáját szoktuk megtalálni általában az operációs rendszerekben. Ezért nagyon fontos, hogy egy operációs rendszerhez mondjuk egy idő után már nem jön ki frissítés, akkor ez az információ is elavultá válik. Tehát és le fog pottyanni az internetről. Így, pontosan. Tehát olyan certifikétek lehetnek majd benne, amik már nem érvényesek, ezért azt már nem fogja tudni használni az operációs rendszer arra, hogy bármit validáljon. A tanúsítási láncot gyakorlatilag hitelesítse. Így van. Bár érdekes, találtam egy olyan kiterjesztést, sőt, hát találtam, nyilván így van tervezve a megoldás, hogy amikor egy tanúsító létrehoz egy tanúsítványt, meghatározhatja, hogy az a lánc, ami ő alatta majd helyet fog foglalni, az maximum hány mélységű lehet. És érdekes módon az operációs rendszerek ezt is ellenőrzik. Tehát nem lehet a végtelen mélységig újra és újra új tanúsítványokat kibocsátani és aláírni. Erre is van opció. Tehát éppen ezért említettem az elején, hogy valójában ez az egész szabvány, egy szabványcsalád, egy framework, amiben nagyon sok
más egyéb viselkedéssel kapcsolatos paraméter, technológia, apró kis modul extension kódolva van. Hát inkrementálisan alakult ez ki, mert az emberek általában úgy gondolják, hogy ez jó, ez meg van oldva, aztán jönnek emberek, akik mondják, hogy hát ez még sincs annyira, mert mivel, hogyha én azt csinálom. Na mindegy, menjünk végig ezen a listán. Menjünk tovább. Legelőször, ugye mit nézzünk meg? A certifikéten integritása rendben van-e? Tényleg az ott tartalmazott metaadat, és a hozzá kapcsolódó aláírás, digitális aláírás, azok kapcsolatban vannak egymással, tényleg egyértelmű, hogy az nincsen, tehát nem módosította senki ezt a dolgot. Tehát a következő lépés lesz, amiről beszéltünk. Az érvényesség. Ugye nagyon fontos, hogy a tanúsítvány lejárt-e vagy sem. Mindenki találkozott már böngészőben olyannal, hogy hát igen, a tanúsítvány az rendben van, működik, de sajnos lejárt. Na, a lejáratnak ugye persze nyilván van egy érdekes aspektusa. Mert azt nagyon reméltem, hogy ez eszünkbe jut. A tanúsítványról azt tudjuk, hogy milyen idő előtt nem érvényes, meg milyen idő után nem érvényes. Azt nem tudjuk meg belőle, hogy hány óra van. Tehát ezért nagyon fontos, hogy az adott rendszernek, ami validálja ezt a szertifikétet, legyen egy pontos időforrása, dátumforrása, hogy itt most ennyi az idő nálam, és ennek az időpillanathoz képest ez a szertifikét, ez érvényes vagy sem. Ugye itt jönnek rögtön be a képbe a 1970. január 1-i Unix Time-mal generált szertifikétek akár hány évre, amik ugye azt mondjuk, hogy egy évig érvényes, és akkor már nem 71 van, hál' Istennek, hanem már kicsivel több, tehát az rögtön nem lesz érvényes. Tehát fontos az, hogy tudjuk validálni ennek az egész dolognak a működését, hogy nekünk legyen egy jó forrásunk, egy jó óránk. Tanfolyamokon sokszor emlegetjük, amikor hálózati eszközök programozását, illetve ilyen alap dolgait tanuljuk, vesszük át a hallgatókkal, hogy talán a második lépés, hogy beállítjuk az időt, miután sikerült bejelentkeznünk valamilyen interfészen abba az adott hálózati eszközbe, hogy, és nem csak azért, hogy a nyomorult logbejegyzéseken jó időbélyeget lássunk. Az is segít persze, ezért valljuk be. Hanem nyilván egy nagyon fontos lépés lesz, amikor majd tanúsítványokat fogunk ellenőrizni, hogy jó kettyenjen az óránk. És ugye ide kapcsolódik mellé, hogy nyilván amikor mi beállítjuk az időt, akkor azt mondjuk, mi ránéztük az órára, beírjuk és kész, utána használtunk erre intelligensebb megoldásokat, mint például az NTP, a Network Time protokollt, és akkor rögtön fölmerülhet az, hogy jó, itt ez megint egy biztonsági lyuk van, hiszen ha azt tudjuk mondani, hogy ez most nem annyi idő van, akkor valamilyen szertifikét nem lesz érvényes, valami meg érvényes lesz. Nem véletlen az, hogy olyan szervezetek, mint a NIST, vagy olyan szabvány, vagy olyan ajánlásgyűjtemény, mint a CIS, ami kifejezetten számítógépek közötti kommunikációval kapcsolatos biztonsági ajánlásokat és mindenféle policy-kat, megbízhatóságot vizsgál, és ajánlásokat tesz ezeknek a megoldására. Talán ezzel kezdi, hogy hát igen, a megbízható időszinkronizáció az egy nagyon fontos alappillére minden információ. A megbízhatósághoz ugye az is hozzátartozik, hogy hiteles forrásból szerezzünk időt, és ugye ne lehessen ezt az információszerzés valamilyen formában vagy meggátolni, vagy pedig kompromittálni. Tehát ezért fontos az, mondjuk, ha NTP szolgáltatást használunk, akkor ha van lehetőségünk, akkor használjunk autentikációt, és különösen, hogyha mission critical dologról beszélünk. Egyébként ugye UDP protokollt használó szolgáltatásról beszélünk, tehát akár valaki más is válaszolhat más információval. Jó. A harmadik lépés, ugye mi itt a puskából nézem azt, hogy a certifikétünk az ugye úgy érvényes, hogy nem vonták-e vissza. Hát előfordulhat ilyen, hogy visszavonják egy tanúsítványnak az érvényességét. Ezt azért valljuk be, ez egy fontos dolog. Tehát ha ezt így megpróbáljuk áttenni egy ilyen másik analógiába, amikor az emberek mondjuk felhasználó nevet meg jelszót használnak, akkor is ugye amikor én megtudom azt a jelszót, akkor annak a jelszónak a birtokában én végül is, amíg a memóriám bírja, addig ezzel én azt csinálok, amit szeretnék. A certifikát is tulajdonképpen egyfajta ilyen jelszónak számít, viszont a belekódolt érvényességen túl még a certifikát kibocsátója dönthet úgy, hogy Balogh Attila innentől kezdve már egy kompromittálódott ember, és az ő jelszavai nem érvényesek. Valahogy el kell tudjuk venni tőle ezt a jogosultságot, vagy ezt a hitelességet. Így van. Le kell tudjuk zárni, kapcsolni, befolyásolni egy negyedik biztonsági kapcsolóval, egy újabb fékkel. Igen, ám csak mi történik ugye itt? Hát ha belegondolunk abba, amíg egy klasszikus ilyen jelszavas autentikációnál van, akkor azt mondjuk, hogy na jó, hát itt van nálam a jelszóadatbázis, az jelszóadatbázisból kihúzom piros a fiókot, és ennyi, kész, vége. Önnentől már nem érvényes. Viszont egy certifikát esetén nálam van a certifikát maga, meg nálam van a certifikáthez tartozó privát kulcs.
Tehát én vagyok a kompromittálódott entitás, mégis nálam van minden olyan adat, amivel ezt le lehetne kapcsolni. És erre vannak ezek a visszavonási listák, a Certificate Revocation Lists, amire be tudják oda tenni azt, hogy oké, hiteles, oké, még idő szerint sem járt le, de itt rajta van a maci listáján, tehát ezzel már itt nem lehet bemenni. Ezzel egy gond van sajnos, és ezért is egy kicsit véleményesen kezeli minden biztonsággal foglalkozó szakember is azt hiszem ezeket a visszavonási listákat, hogy ez a lista nyilván a kibocsátónál van. És hogyha az a harmadik fél, akivel én kommunikálok, ő ellenőrzi az én tanúsítványomat, hogy integritás rendben volt, tehát az aláírás stimmel rajta, nem járt le az időbélyege, mit is vettünk még. Hát itt vagyunk éppen, hogy itt tartunk, igen. Vissza van-e vonva, és ha vissza van-e vonva, az valójában a tanúsítványból fog kiderülni, hogy az adott felsőszintű tanúsítónak hol érhető el a visszavonási listája, és ráadásul még az is, hogy ez milyen technológiával. Mert az ős technológia, ez a CRL, a Certificate Revocation List nevezetű lista, valljuk be azért a szenved néhány problémától. Hát igen. Egyrészt ha ez a lista olyan protokollon keresztül érhető el, ami ugye kompromittálható, mint a HTTP. Mint a HTTP, így van. Mert bizony sajnos azon keresztül érhető el. Akkor ez az egész nem sok mindent ér. Tehát nyilván akkor ez egy olyan védelem, mint hogyha a golyóálló mellényre még rátekerek egy nagy adag fallpackot, mert így még jobban véd, de igazából nem. Valójában van védelem egy minimális beépítve, ugyanis ez a Certificate Revocation List, ez tartalmazza azokat a tanúsítványokat, akiket én visszavontam, tartalmaz egy időbélyeget és egy a CA-tól származó aláírást is. Hát erről valójában meggyőződhet a harmadik fél, hogy ez a CRL lista ez érvényese, de ha nincs ott, és mondjuk nincsen megfelelően szigorúan konfigurálva, akkor gondolhatja azt, hogy hát a CRL lista nem érhető el, hát akkor engedem ezzel a tanúsítvánnyal a kommunikációt. Mi a policy alapból ilyenkor, hogy most akkor ne engedjük, mert innentől kezdve ez pedig egy denial of service tud nőni, hiszen ha minden esetben kizáró módon, természetesen a szolgáltatás meg a védett infrastruktúrától függően, hogyha ezt a Certificate Revocation Listet, ezt mi minden esetben tehát ilyen élet-halál kérdésként validáljuk, akkor ha nem elérhető, akkor ugye nincs hozzá. Akkor denial of service van, és ezzel egy rossz indulatú támadó azzal, hogy ezeket a HTTP csomagokat leütögeti a hálózatról, tud kárt okozni, és ezzel akár meg tud bénítani egy szervezetet, gondoljunk itt mondjuk tömeges VPN autentikációra, vagy hasonlóra. Bizony. Nagyon kellemetlen. Továbbiakban még egy nagyon fontos hibája van, vagy limitációja inkább, vagy sajátossága ennek a CRL listának az, hogy ez egy monolitikussá váló lista idővel. Tehát úgy jön létre, hogy delták generálódnak, jellemzően implementáció függő, de azt hiszem, hogy egy negyed vagy fél órás időközökkel, de előbb-utóbb ez a lista egy nagy monolitikus valamivé válik, és benne lesz az összes visszavont tanúsítvány, amit korábban visszavontunk. És nyilván a harmadik fél feladata, hogy ezt a listát hitelesítse, azt kiértékelje, megkeresse benne azt a tanúsítványt, amit ő ellenőrizni kíván. Ez nehézkessé válik egy nehézkes, lassú, és már csak azért is, hogy ez nem egy real-time lista valójában. Ha én most azonnal tudom, hogy kompromitálódott egy tanúsítványom, hát akkor van lehet, hogy még 10 perc múlva 3-an bejelentkeznek azzal a VPN csatornával, vagy aláírnak vele egy banki tranzakciót, vagy történik esetleg olyan dolog, amit pont megakadályozni szerettünk volna. Szóval tehát azért ez nagyon-nagyon megváltozott az emberi, tehát a human scale-ről ugye teljesen eltérő módon viselkednek ezek a digitális rendszerek, és ott, ami történnek a dolgok, azok gyorsan történnek. Tehát ami számunkra bonyolult, meg nehézkes lehet, az ott pikpak megvalósítható még a lehető legbénább implementációval, mert sokkal-sokkal gyorsabban történnek a dolgok. A legtöbb ilyen behatolás az általában ezen a gyorsaságon szokott múlni, hogy a védelmi rendszerek azok nehezebben követik le. Hogy mennyire képesek gyorsan reagálni. Igen, sajnos itt tartunk. Kanyarodjunk a RouterOS-es ágra. CRL listák és CRL kezelését a RouterOS támogatja, tehát azt nyugodtan használhatunk. Helyben az egész benne van a RouterOS-ben. Viszont sajnos az a záradék, amiről most fogunk beszélni, ami a CRL listák egyfajta továbbfejlesztett és jobban, ügyesebben kezelhető megoldását biztosítja, az OCSP protokoll viszont sajnos nincsen. Az OCSP-nek a lényege valójában ez lenne, hogy egy online certificate status protokoll, ő az, amivel le lehet kérdezni egy CA-tól, hogy a kifejezett tanúsítványnak van-e baja? Van-e baja? Le lett tiltva, felkerült egy ilyen listára,
egyáltalán mi a helyzet vele. Szóval valójában az OCSP ma már a civilizált megoldás, amit használunk. Nagyon régóta böngészők is. Úgy emlékszem, azt olvastam itt a történelem könyvekben, hogy a Firefox is azt mondja, a 3.0-ás verziótól, pedig az nem ma volt. Nem most volt. És Windows Vista óta már jellemzően a tanúsítvány visszavonásokat OCSP protokollal illik ellenőrizni. Sajnos a RouterOS-ben ezt kénytelenek vagyunk nélkülözni, még a 7-esben is. Remélem, hogy a Mikrotik hamarosan be fogja pótolni ezt a hiányosságot. De tudjuk, hogy ha eleget sokat kérjük, akkor ezek a dolgok megjelennek benne. Ennek egy nagyon-nagyon szép példája azt, hogy nagyon sokat kérték az emberek, hogy milyen jó lenne, hogyha egy nagyon népszerű közhiteles tanúsítvány kibocsátónak a támogatása megjelenne a RouterOS-ben, amit mindenféle ilyen körmönfód módszerekkel az emberek már eddig is megcsináltak, és most végre megvalósult. RouterOS 7-tel megjelent annak a képessége, hogy Let's Encrypt tanúsítványokat tudjunk használni. Tehát végre nem kell béna self-sign certificate-tel OpenVPN csinálnunk. Meg SSTP-t. SSTP-t csinálnunk. Ugye főleg az, hogyha belegondolunk, hogy a RouterOS-nek van az érdekes és kedves képessége, hogy képes SSTP kliens és SSTP szerver is lenni, certificate nélkül. Két RouterOS között, tehát ez becsukott szemmel megyünk az aknaföldön, és majd valaki irányít bennünket, hogy jó irányba lépjünk. Tehát itt már különösebb fájdalom, meg nehézség nélkül ez a dolog megvalósítható. Kapcsolódnak hozzá trükkök, ugye tudnunk kell, hogy a Let's Encrypt az úgy működik, hogy egy ilyen teljesen end-to-end automatizált a tanúsítvány kibocsátási rendszert használ, amiben nincsen emberi tényező, tehát a certificate megújítása is teljesen automatikusan történik. Erről jó nem lemaradni, mert a Let's Encrypt certifikátek azok csak 3 hónapon keresztül érvényesek, ami egyébként egy nagyon jó trend. Hozzá kell tenni, hogy a 2020 szeptember után kibocsátott certifikátek esetén, amit mondjuk a böngészők fogadnak el ott, és azt hiszem maximum 13 hónap az élettartam. Pontosan azért, hogy ne legyenek túlságosan nagyra nőtt élettartamú certifikátek, mert egyszerűen megnő az esélye. Ez egy jó trend, általában szeretjük a kicsit gyorsabban lejáró ilyen engedélyeket, mert főleg azért, egyébként arról nem beszéltünk, de közhiteles tanúsítványoknál azért vannak még érdekes ilyen érdekes vargabetűk, vagy nem tudom, hogy lehetne megfogalmazni, hiszen egy tanúsítványt, amit kiállít egy általunk megbízhatónak tekintett tanúsítvány kiállító, az egy tök jó dolog. De lehet, hogy egy másik tanúsítványt kiállít egy másik általunk megbízhatónak tekintett másik tanúsítvány kibocsátó ugyanarra a dologra. És mind a két tanúsítvány egyszerre ugye érvényes abban az időpillanatban, amíg ugye megvan az átfedés a tanúsítványok között. Azért ezt ki lehet használni, és ki is használják sokan mindenféle ilyen támadásoknál. Ezeken segít az, hogy ugye minél rövidebbre vesztük ezeknek a tanúsítványoknak az élettartamát. Ugye ez nem egy ördögtől való dolog, hiszen amennyiben ez a dolog end-to-end automatizált, tehát nem arról van szó, hogy nekem a nemzeti tanúsítvány kibocsátóhoz kell iktatott levélben folyóírással kiírva a kulcsot elküldenem, hanem van egy teljesen tiszta és átlátható protokoll, amin keresztül egy tanúsítvány kibocsátás vagy megújítása néhány másodpercben végtől végig automatizálva történik. Innentől kezdve nem tud korlát lenni az, hogy a tanúsítvány azután megint üzembe álljon, és emiatt nekem mondjuk manuális munkám legyen, és ezt évente csak egyszer szeressem elvégezni, hanem az automatikus frissítéssel, az akár a RouterOS-on belül is meg tud valósulni, de teljesen a lejárat előtt 1 hónappal már a RouterOS-ünk el fogja kezdeni próbálgatni, megújítani a certifikátet, hogy a két kibocsátott certifikátnek legalább 1 hónap átfedése legyen, és ezzel ne legyen probléma azzal, hogy eljutunk egy olyan időpillanatba, hogy a régi már nem érvényes, az új meg még nem érvényes. És ezt, ha jól emlékszem, nagyon ügyesen teszi, hogy ráadásul lecseréli a meglévő tanúsítványt, és nem pedig újat hoz létre. Mert ugye az új objektum lenne RouterOS-on belül, és akkor azt konfigurációval követni kellene, stb. Tehát azt gondolom, hogy ez az implementáció elég jól sikerült. Aki ismeri amúgy a CERT-botot és annak a működését Linux környezetekben, ott is nagyon hasonlóan történik. Tehát emlékeztek az ETC per Let's Encrypt per Live-ban szokott lenni a kulcs, azok szimlinkek valójában. De valószínűleg a RouterOS is hasonlóan működik a háttérben. Gyanítom, hogy megvizsgálták a CERT-bot implementációt, és valami hasonló folyik a háttérben. Hát igen, csak ugye a CERT-bot az Pythonban van írva, a RouterOS meg nincsen Python, tehát valamilyen más implementációt használnak. Jó, de hát ez így ettől még más jó. Nyelven nagyjából ugyanaz a logika. Ami nagyon fontos, és a RouterOS-nél
fontos, hogy erre figyeljünk, az az, hogy a certificate kibocsátás folyamata a Let's Encrypt klienssel az igényli azt, hogy a RouterOS HTTP-n keresztül elérhető legyen. Tehát egyrészt kell internet elérés, meg különben nagyon nehezen fogunk tudni beszélni. De ezt a korlátot azt hiszem megszoktuk már más platformokon. Hát igen, csak az ember nem szívesen nyitogatja ki a HTTP portját, nem azért, mert olyan ilyen rossz érzés, mert onnantól kezdve lehet egy kicsivel egyszerűbben fingerprintelni, de hát a schedulerre simán meg lehet azt oldani, hogy tudjuk, hogy mikor van a megújítás, a megújítás előtt 1 perccel elindítjuk, hogy menjen a port, és utána meg kikapcsoljuk. Azt látjuk amúgy, és az előző adásban is már említésre került, hogy a RouterOS 7 fejlesztés az most gőzerővel, mint egy úthenger úgy tolja a Mikrotik maga előtt ezt a projektet. Látszik, hogy elmaradtak, hogy itt a kernel csere, a routing engine-nek a különböző kiigazításai, optimalizációi, a szolgáltatásoknak a teljes újragondolása, már maga csak a routing engine vonatkozásában, hogy megjelent a VRF, mint képesség. Rendes VRF, nagyon jó, rendes VRF. Megjelent az ECMP, tehát olyan ECMP, ami úgy működik, nem pedig az, hogy oda kell írni, hogy a gateway a szörnyűség. Tehát az ember úgy egy kicsit fájt neki, de most ez így látható. Lehet látni a BGP táblát annélkül, hogy a BGP tábla bekerülne a RouterOS-nek a routing táblájába. Tehát vannak olyan dolgok, amitől az egész egy ilyen jobban routerré vált, mint ami eddig volt. Tehát eddig azért ennek a routeres résznek, tehát a routing táblának, a routing funkcióknak, most nem akarom ezt így leszólni, de egy kicsit olyan Linux szaga volt. Tehát, hogy mert az is volt valójában. Igen, tehát hogy egy jó egyébként nagyon megbízhatóan körbecsomagolt a Linux routing részt láttunk belőle, és most már tényleges ilyen klasszikus router kinézete. Megszületik a RouterOS, ami tényleg RouterOS, és már nem csak egy ilyen Linux képességekből származtatott valamilyen kódhalmazzá kezd, vagy kódhalmazra mutat. Azért de szerintem ne spoilerezzük el ezt a részt, mert a routing engine-ről lesz külön részünk, és az a helyzet, hogy a mai időnk szerintem többszörösen lejárt. Ígérem, hogy visszatérünk még, ugyanis a tanúsítványokat azért is kellett egy kicsit átbeszélnünk, ezekre rengeteg szolgáltatás fog még épülni, és a RouterOS 7 tematikájában többször fogjuk érinteni. Úgyhogy elemezgessétek, emészszétek, és hamarosan visszatérünk. Szevasztok! Sziasztok!